Sziasztok! Az elmúlt időben többetekkel beszélgettünk arról, hogy hogyan kellene a paradicsomot kacsozni, meg hogyan kellene helyesen kötözni őket. Hát akkor most egy élő példát bemutatjuk. Eddig azért nem csináltunk róla a videót, mert pont amikor beszélgettünk, akkor már ki voltak kacsozva, de most már másfél hétig elhanyagoltuk a paradicsomainkat, úgyhogy megnézzük, mit fejlődtek azóta. De mielőtt hozzálátnánk, mi kell vajon a kacsozáshoz? Egy metszőolló, a körmünk, az enyém nem jó, mert le van vágva, de hát ha a tiétek nagyobb, és bátorság, hogy minél több lombtól megszabadítsuk a paradicsomot. Nézzétek, itt van ez a paradicsomunk, itt látszik, hogy másfél héttel ezelőtt hol kötöztük meg. Ehhez képest óriási darabot nőtt, van ez legalább 30-40 centi. Hogy látjuk, itt már ez egy kacs, ahogy nézed, itt van ez a főszár, amit kicsit kitakar a karó, ez egy levél, és mindig a levél és a főszár között nő egy kacs. Itt följebb megmutatom, hogy a kacson is kacs nő, de ennek az a lényege, hogy amikor még pici a kacs, akkor így néz ki. Ilyenkor elég, hogy ha van egy jó kis körmünk, akkor azzal ki tudjuk csípni. Ha nincs, akkor már ehhez is használhatunk metszőollót, de hiába csíptem most ki a kacsról a kacsot, ezt az egész kacsot el fogjuk távolítani. Már nincs is meg. Nem kell félni, nem kell sajnálni a rajta lévő kis virágokat, meg akár paradicsomkezdeményt, mert pont az a lényege a kacsozásnak, hogy ne aprózza szét az energiáit a növény, hanem egyenesen fölfele haladjon, ne bokrosodjon el, hiszen ugye, hogyha bokros, akkor hajlamosabb lesz a betegségekre, másrészt pedig az energiáit a központi ágon fejlődő termésekre fókuszálja, így azok lesznek egészségesek és szépek. Minél többet hagyunk rajta, annál gyengébb minőségű termést tudunk produkálni, meg gyengébb mennyiség, vagy kisebb mennyiségűt is. No, hogyha már ilyen szépen kikacsoztuk ezt a paradicsom tövet, akkor előveszünk egy madzagot, mert hogy ezzel kell őt megkötözni. Nézzük csak, hogyan kell. Áthurkoljuk ezt a madzagot a karon, utána átvesszük a paradicsom felüli oldalára, ott is egy hurkot képezünk, aztán egy 8-asba fogjuk a paradicsom szárát, és visszavesszük a paradicsommal szárral átellenes oldalára, ahol 2 csomóval rögzítjük. Azért fontos madzaggal rögzíteni és megkötözni a paradicsomot, nem azért, hogy ne meneküljön el, hanem azért, hogy ne döntse ki a szél, meg tudjon állni, és egyenletesen érje a napfény az egész tövet. Remélem sikerült segítenem egy kicsit a kacsozás és a kötözés kérdésében. Én még gyorsan kicsípem a maradék kacsokat erről a növényről, ti pedig menjetek és próbáljátok ki a saját töveiteken. Jó kertészkedést! Sziasztok!